blessings of Shiva Swami and Swami. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtatok minket ide. Szeretném kérni Shiva Maharajnak, Chandramani Swami Maharajnak és idősebb baktáknak az áldását. And it's on the request of His Holiness Shiva Swami that myself and my wife are sitting here. We're going to give a brief demonstration of some discussion techniques that we teach and use ourselves. Shiva Maharaj kérésére ülök én itt, és itt a feleségem, és az ő kérésére be fogjuk mutatni azt, hogy milyen módon szoktuk megbeszélni, vagy feldolgozni a szentírásokat, erről fogunk csinálni. So I'm going to first of all sing Radhamana in a second, but this is the verse, it's 10:45 Srimad Bhagavatam, and we'll be working from that. Először fogunk énekelni Jai Radha Madhava, de végül ez lesz a vers, amivel fogunk dolgozni, és Srimad Bhagavatam 7:10-40. Hare Krishna. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Yashodanandana Rajadhananjana Yamunatira Vandachari Yamunatira Vandachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Yashodanandana Rajadhananjana Yashodanandana Rajadhananjana Yamunatira Vandachari Yamunatira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Dharma Bhagavatanam cha Bhagavanyena gamyate Jnanesmin samannatam Adhyatmikam asheshata Dharma Bhagavatanam cha Bhagavanyena gamyate Ajnanesmin samannatam Adhyatmikam asheshata. Religious principles. Bhagavatanam of the devotees. Cha and Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. Yena, by which Gamyate, one can understand. Ajnane, in the narration. Asmin, this. Samamnatam, is perfectly described. Adhyatmikam, transcendence. Asheshataha, without reservations. Translation. The principles of religion by which one can actually understand the Supreme Personality of Godhead are called Bhagavat Dharma. In this narration, therefore, which deals with these principles, actual transcendence is properly described.
Vagy egy fordítás. Azokat a vallásos elveket, amelyek révén az ember valóban megértheti az Istenség legfelsőbb személyiségét, Bhagavata Dharmának nevezik. Ez az elbeszélés tehát, amely ezekről az elvekről szól, helyesen írja le a valódi transzcendenst. So I think we'll just proceed. Let me just give a very brief explanation how we go about this. Most folytatni fogjuk, hagyj adjak egy nagyon rövid magyarázatot, hogy hogyan fogjuk ezt csinálni. It's really just an overview of the methods, but I will, or my wife will start by giving her understanding, and I will repeat that. Ez igazából csak egy nagyon rövid magyarázat ennek a módszernek, amit szoktunk csinálni, de a lényeg az, hogy a feleségem akkor fogja olvasni, és akkor én pedig fogom mondani, hogy én mit értettem meg abból. In my own words. A saját szavaimmal fogom ezt The basic aim is to go as deeply as we can into the meaning of the text. A fő szempont az, hogy minél mélyebbre tudjunk menni a szövegnek a jelentését. So we're only giving our understandings. We're not saying that this is right or wrong. We're doing our best to understand Prabhupada. Mi a saját megértésünket mondjuk, nem mondjuk, hogy ez most jó vagy rossz, hanem a legjobb megértésünk arról, hogy Prabhupada mit akart mondani. So we're going to begin by understanding the verse translation. Azzal fogjuk kezdeni, hogy próbáljuk megérteni a versnek a fordítását. The principles of religion by which one can actually understand the Supreme Personality of Godhead are called Bhagavad Dharma. So I'm going to unpack the principles of religion. Azokat a vallásos elveket, amelyek révén az ember valóban megértheti az Istenség legfelsőbb személyiséget, Bhagavata Dharmának nevezik. Szóval most ki fogom csomagolni ezeket a vallásos elveket. So, of religion means as given by God, as revealed by God, and principles means codes of conduct, those activities which are given to us by God. A vallásos az azt jelenti, hogy olyan dolgok, amelyek Istentől származnak, elvek pedig az egyfajta viselkedési módszer, vagy egyfajta etikett, amelyet szintén ugye Istentől jön. By which one can actually understand the Supreme Personality of Godhead. So I'm going to unpack actually understand the Supreme Personality of Godhead. Most van ez, hogy amelyek révén az ember valóban megérteti az Istenség legfelsőbb személyiségét, szóval ezt fogom kibontani, hogy mit jelent az, hogy valóban megértheti az Istenség legfelsőbb személyiségét. So I understand that Narada Muni uses the phrase actually understand. Nagyon fontos, hogy Narada Muni használja ezt a kifejezést, hogy valóban megértheti. To contrast it with academic or theoretical understanding. We can know something theoretically or we can actually know it. Mert ugye van egy dolog, amit ismerhetünk elméletben, vagy igazából ismerhetünk. So actual understanding, I understand that understanding which informs our paradigm of life, our view, how we see the world, how we think and how we feel. That understanding which informs that. A valódi megértés az azt jelenti, hogy egy olyan megértés, ami változtatja a paradigmánkat, változtatja azt, hogy hogyan viszonyulunk a világhoz és hogyan értünk meg dolgokat a világhoz. So principles of religion by which, so there are some codes of conduct, there's some activities given to us by God, which enable us to see everything through the teachings of God. Szóval vannak ezek a vallásos elvek, amelyek által valóban meg lehet érteni az Istenség legfelsőbb személyiségét, szóval léteznek valamilyen elvek, amelyek által ezt a célt el lehet érni. Are called Bhagavad Dharma, so that part of the sentence. And those activities which help us to see everything as explained by God, those principles are technically referred to as Bhagavad Dharma. És ugye itt van a vers folytatásában az, hogy Bhagavata Dharma, szóval azok a vallásos elvek, amelyek valóban segítenek megérteni Istent, akkor azokat a tetteket, azokat Bhagavata Dharmának nevezünk. Szeretném még mondani valamit? I agree with that understanding. Egyetértek ezzel a megértéssel. That principles of religion are the codes by which we can understand God. Hogy a vallásos elvek azok olyan szabályok, amelyek meg tudjuk ismerni Istent.
The only thing I would add to that understanding for myself Ez egyetlen dolog, amivel kiegészíteném ezt a megértést saját magamnak, is what it means to understand the personality of Godhead hogy az igazából mit jelent megérteni az Istenség legfelsőbb személyiségét. in terms of our paradigm. It becomes, and I'm going to quote the Chaitanya Charitamrita, És akkor ugye van ez a paradigma, és itt most a Chaitanya Charitamritát fogom idézni. Jivara Sarupahai Krishna Nityadas, that we see everything as belonging to Krishna. Our paradigm shifts, that we no longer see the world as a place for our enjoyment. Igazából ezt jelenti, hogy mi mindent úgy látunk, mint Krishnának a szolgái, és ez jelenti a valódi paradigmaváltást, hogy nem a saját élvezetünk szempontjából tekintünk a világra, hanem a Krishna szolgálata szempontjából. Everything belongs to God, is in Him, it is Him, and I use it for His service. Minden Istenhez tartozik, minden benne nyugszik, minden az övé, és én ezeket a dolgokat az ő szolgálatában használom. That's my understanding of understanding the personality of Godhead. Ez az én megértésem arról, hogy mit jelent megérteni az Istenség legfelsőbb személyiségét. Thank you. Köszönöm. So the next sentence I'll unpack. Ez a következő mondat, azt most én fogom kicsomagolni. In this narration, therefore, which deals with these principles, actual transcendence is properly described. Ez az elbeszélés tehát, amely ezekről az elvekről szól, helyesen írja le a valódi transzcendenst. So this narration, I understand, is the whole episode of Prahlad and Nrsimha. Szóval az elbeszélés alatt én úgy értem, hogy azt a történetet, ezt az egész epizódot vagy fejezetet érti, hogy Prahlad és Nrsimha közötti történet. And therefore, in this narration, therefore, which deals with these principles, so I understand, because this narration illustrates Bhagavad Dharma in action through Prahlad's behavior. Szóval nyilván akkor erről a történetről van szó, tehát úgy értelmezem, hogy az elbeszélés, amiről itt van szó, ami ezekben, azok az elvek, amelyek ebben az elbeszélésben vannak, akkor azok amelyek megszemélyesítik ezt a Bhagavad. Actual transcendence is properly described. In other words, we see by Prahlad's example how we can transcend. Szóval Prahlad mutatja be a példát, és az ő példáján keresztül tudjuk megérteni azt, hogy hogyan tudjuk elérni a transzcendenst. In other words, how we can rise above the conditions of material existence, the modes of nature. Más szavakkal, hogyan tudunk felemelkedni az anyagi feltételekhez kötöttségen, az anyagi kötőerőkön. So I understand that properly applying Bhagavad Dharma corresponds to transcendence. Úgy értelmezem, hogy ha valaki megfelelően értelmezi a Bhagavad Dharmát, akkor az helyesen lefedi a transzcendensnek a természetét. We're going to the purports now. We're doing bits of the purport at a time. Most bele fogunk menni a magyarázatba, és darabokra szedve fogjuk venni a magyarázatot. So the first sentence of the purport reads, through the principles of religion, one can understand the Supreme Personality of Godhead, Brahman, the impersonal feature of the Supreme Lord, and Paramatma, the localized aspect of the Lord. A magyarázat első mondata így hangzik. A vallás elvein keresztül az ember megértheti az Istenség legfelsőbb személyiségét, a Brahmant, a legfelsőbb Úr személytelen arculatát, és a Paramátmát, az Úr helyhez kötött aspektusát. So the principles of religion, I understand, are the same Bhagavad Dharma principles, the codes of religion given to us by God that help us to understand Him, to see Him. So those are the principles of religion. Szóval a vallás elvei, azok az elvek, a Bhagavad Dharmának azok az elvei, amelyek képesek arra, hogy segítsenek nekünk megérteni az Istenség legfelsőbb személyiségét. Ezek azok az irányelvek vagy elvek. I understand these principles to be the principles that Prahlad Maharaj explains in Canto 7, Chapter 9, Text 23, which we all know, Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Padasevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Satyam, Atmaninitanam. Those are the principles of Bhagavad Dharma, and so
Bhagavad Dharmának ugye vannak azok az elvei, amelyekről Prahlad Maharaj beszél a 7. 9. fejezetének 23. versében, amelyeket mindannyian ismerünk. Ezek azok az elvek, a Bhagavad Dharmának az elvek. So when it says through, I understand Prabhupada means by applying these principles, by engaging in Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, etc. This is how we will understand the Supreme Lord. Szóval valóban megérteni, az azt jelenti, hogy igazából alkalmazni ezeket az elveket. Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam. Szóval Prabhupada azt mondja, hogy azáltal fogjuk megérteni, hogyha ezeket alkalmazunk. Again, by the word understand, Prabhupada, I don't think he means theoretical understanding. I think he means when you actually see the truth, when you have that, aha, I get it, that kind of understanding. Amikor Prabhupada itt használja megérteni szót, akkor én azt gondolom, hogy nem egyfajta elméleti megértésre utal, hanem egy megvalósító gyakorlati megértés, amikor az ember azt mondja, hogy ó, igen, akkor értem, most már megvan. So, Supreme Personality of Godhead is Bhagavan. Szóval az Istenség legfelsőbb személyisége, ő Bhagavan. Brahman, the impersonal feature of the Supreme Lord, I understand means when we see that everything is God's energy, nothing is separate from Krishna. His Vishvarup, his Viratrup, everything is a manifestation of God. Brahman, a legfelsőbb úr személytelen arculatának a megértése azt jelenti, hogy megértjük, hogy igazából minden Istennek az energiája, ő mindent áthat és mindenhol jelen van, Vishvarupa. I understand that this kind of vision is described in Bhagavad Gita, chapter 5, text 18, and also in chapter 6, text 8. So we'll just read those verses. És ezt a fajta megértést a Bhagavad Gita-nak 5. fejezetének 18. verse, valamint 6. fejezet 7. verse is leírja, és akkor ezeket a verseket azért fel fogjuk most olvasni. So the Sanskrit of 5:18 is Viccha Vinaya Sampane Brahmane Gavi Hastini Shunicheva Swapakicha Pandita Samadarshana. The humble sages, by virtue of true knowledge, see with equal vision a learned and gentle Brahman, a cow, an elephant, a dog, and a dog-eater, outcast. Az 5. fejezet 18. vers. Az alázatos bölcsek igaz tudásuk révén egyenlőnek látják a tanult és szelíd brámanát, a tehenet, az elefántot, a kutyát és a kutyaevőt, a kaszton kívülit is. And chapter 6, text 8, I'll just read the translation, is a person is said to be established in self-realization and is called a yogi or mystic when he is fully satisfied by virtue of acquired knowledge and realization. Such a person is situated in transcendence and is self-controlled. He sees everything, whether it be pebbles, stones or gold, as the same. A 6. fejezet 8. verse pedig a következő. Csak akkor szilárd valaki az önmegvalósításban, és csak akkor hívják joginak, misztikusnak, hogy teljesen elégedetté vált megszerzett tudásra és annak megvalósítása által. Az ilyen ember transzcendentális szinten áll, és önfegyelmezett. Mindent egyenlőnek lát, legyen az kavics, kő vagy arany. So this is what I understand to be Brahman realization by Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam. We'll be able to see how everything is the energy of God, and we won't see good and bad, ugly and beautiful, high and low. We'll see simply the energy of God. Én ezt értem Brahma megvalósítás alapján, vagy alatt, amikor a Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam gyakorlatba ültetése által az ember megérti, hogy minden a legfelsőbb úrhoz tartozik, és minden az önnek. So I'm going to unpack the next part of the sentence, which is and Paramatma, the localized aspect of the Lord. És most ki fogom bontani a magyarázat első mondatának második felét, ami úgy hangzik, hogy és a Paramátmát, az Úr helyhez kötött aspektusát. So I understand this is when we see how God is directing us, not just us, but everyone. Ez pedig azt jelenti a számomra, hogy megérteni azt, hogy az Úr, ő hogyan irányít bennünket, és nem csak bennünket, hanem mindenki mást is. The Bhagavad Gita, chapter 6, text 9, describes this at a higher stage than Brahman realization, and it describes it as follows. A person is considered still further advanced
when he regards honest well-wishers, affectionate benefactors, the neutral, mediators, the envious, friends and enemies, the pious and the sinners, all with an equal mind. Ennek a megvalósításnak a legmagasabb állapotáról a Bhagavad Gita 6. fejezetének 9. versében olvashatunk, ami pedig így hangzik. Aki a becsületes jó akaróval, a gyengéd jótevővel, a pártatlannal, a közvetítővel, az iriggyel, a baráttal, az ellenséggel, a jámborral és a bűnössel is egyenlően bánik, az még fejlett. So, why does he see them all with an equal mind? Whether someone insults him or someone praises him, how does the person in Paramatma realize Paramatma? I understand that's explained a little bit for me in the purport of chapter 6, text 7. Hogy hogyan képes arra, hogy egyenlőnek lásson mindenkit, akár ő dicsőítse vagy gyalázza, akkor mégis azt a szemét, aki ezt teszi vele, akkor mégis egyenlőnek látja. És erre, hogy hogyan képes erre, a Bhagavad Gita 6. fejezetének 7. verséhez fűzött magyarázatban olvashatunk. So there Prabhupada writes, Prabhupada itt azt írja, the effect of controlling the mind is that one automatically follows the dictation of the Paramatma or Supersoul. az elme szabályozásának eredménye az, hogy az ember természetes módon engedelmeskedik Paramatma a felsőlélek parancsai. So he says the dictation. So Paramatma realized person can hear the Lord guiding him in his heart. Ez azt jelenti, hogy ott van egyfajta parancs vagy utasítás, azt jelenti, hogy egy Paramatmát megvalósított, felsőléleket megvalósított személy képes követni Paramatmának az útmutatását. And obviously Bhagavan is when we actually see the Lord face to face, the way Prahlad did when Nrsimha came out of the pillar. He saw the Lord, spoke to the Lord, sat on the Lord's lap. So that is when we actually see the Lord face to face, is Bhagavan realization as I understand it. És ahogy én megértem, a Bhagavan megvalósítás az, amikor az Urat szemtől szemben látjuk, ugyanúgy, ahogy Prahlad Maharaj látta Nrsimha Devat, amikor kilépett az oszlopból, oda ment hozzá, imákat ajánlott neki, az ölébe ült, szóval ezt jelenti a Bhagavan megvalósítás. I like that understanding. I only add one thing on myself. Nagyon tetszett ez a megértés, és csak egy dologot tudnám kiegészíteni. By the way, the more astute among you will have noticed that we're not repeating back each other's words. Biztosan már észrevettétek, hogy nem ismételjük egymásnak a szavait. Because we thought with the translation it's going to become very confusing. Mert arra gondoltunk, vagy azt gondoltuk, hogy a fordítással ez már úgy nagyon zavaró lenne. But normally we would do that in a discussion to enable the other person to explore their own thoughts. De általánosságban ezt szoktuk csinálni, hogy ismételjük egymás szavait, ami lehetőséget ad a másik személynek arra, hogy még jobban kifejtse azt, amit mi mondtunk. So just imagine that Garuta Guru is repeating it back for us. Okay. 1854 is also a definition of Brahman. I'm understanding what Brahman realization is. And Bhagavad Gita 1854. A Bhagavad Gita-nak a 18. fejezetének az 54. verse, ez szintén egy magyarázat arra, hogy mit jelent ez a Bhagavan megértés. Bhagavan? Yeah. Brahman megértés. Ez a 1854. Brahmagutta Prashana na sojati na kantati samatsarveshu bhuteshu. So, it's okay. I'll just explain. It means that na sojati, you don't lament for anything, you don't hanker for anything. You're above the dualities of material existence. Ugye ez azt jelenti, na sojati, hogy nem bánkódik és nem is vágyakozik semmire, hanem valaki a kettőségek fölött áll. You don't see, this is good, this is bad, I like that, I don't like that, that's finished. Nem látod, hogy valami jó vagy rossz, nem látod, hogy valami kedvező vagy kedvezőtlen, hanem ennek vége van. And as my wife also said, samatsarveshu bhuteshu, see all living entities equally, whether it's an ant, a human, or a god. És ahogy a feleségem is mondta, ez a látásmód, ez magába foglalja azt, hogy mindenkit egyenlőnek láttunk, legyen akár egy hangyáról,
egy emberről, vagy Istenről szól. That's what I wanted to say. Ennyit akartam még hozzáfűzni. And we're moving on to the next sentence. És akkor tovább haladunk a következő mondathoz. When one is well conversant with all these principles, he becomes a devotee and performs Bhagavad Dharma. Amikor valaki jól ismeri mindezeket az elveket, bakta lesz, és a Bhagavad Dharmát végzi. So I understand all these principles, first of all, to mean the angas of bhakti, the 9 angas, that's Bhagavad Dharma. Ugye mindenek előtt, akkor a vallás elvei alatt, ugye ezt a 9 angát értjük, hogy akkor ezek a Bhagavad Dharmának az elvei, amit az ember végez. And to be well conversant with them is to understand how to do them properly in the mode of goodness. És jól ismerni őket azt jelenti, hogy az ember mindezeket a dolgokat hogyan végzi megfelelően a jóság minőségében. So Shravanam, Kirtanam, you know how to hear and chant in the mode of goodness as opposed to contaminated by passion and ignorance. És Shravanam, Kirtanam, ugye hallás és éneklés, az azt jelenti, hogy hogyan lehet jóságban hallani és énekelni, ahelyett, hogy valaki tudatlanságban vagy szenvedélyben tenni nincs. And Prabhupada says, when one can do that, he becomes a devotee. És Prabhupada mondja, hogy ha valaki ezt tudja csinálni, akkor baktává válik. So a devotee, I understand, is anyavilashita shunyam jnana kamadi anagritam, without any material motives. Ahogy én megértem, egy bakta, ugye nem rendelkezik semmilyen fajta anyagi motivációval. So when he acts on that platform, then he'll gradually rise to the level of Krishna prema. És amikor ezen a szinten cselekszik, akkor fokozatosan fel fog emelkedni a Krishna prémának a szintjére. So then it says, and performs Bhagavad Dharma. So he becomes a devotee and performs Bhagavad Dharma. I understand is really the same thing. As a devotee, you're acting on that platform. És ugye itt van az, hogy bakta lesz, és utána mondja, hogy a Bhagavad Dharmát végzi, amit úgy értek meg, hogy igazából ez a két dolog ez kapcsolatban áll, hogy akkor egyszerre ezt a két dolgot fogja csinálni. So, like Prahlad Maharaj, perfectly exemplifying the principles of bhakti. Például Prahlad Maharaj tökéletesen megtestesíti a bhaktinak az elvet. And there is an evidence which... Oh, sorry, yeah. Would you like to say anything? My wife had an additional right. Meg akarom kérdezni most akkor a feleségemet, hogy akarna ehhez mindenhez hozzáfűzni valamit? I really like your understanding, and I just would like to give an additional understanding, because Prabhupada said every word can be understood from many different lights. És So another light as well. nagyon tetszett a te megértésed, de én meg szeretném osztani az én megértésemet, mert Srila Prabhupada azt mondta, hogy egy dolgot több oldalról meg lehet érteni, vagy több nézőpontból meg lehet vizsgálni. I'm sorry that the purport is not up in Hungarian. Sajnálom, hogy a magyarázat nincs fent a kivetítő magyarul. Anyway, that's the Arab. This is the sentence we're doing. Szóval minden esetre ezzel a mondattal dolgozunk most. So I understand that when we're well conversant with the principles, then we're doing Bhagavad Dharma. It says, and performs Bhagavad Dharma. So when we're doing Shravanam Kirtanam in the mode of goodness, that Shravanam Kirtanam is called Bhagavad Dharma. Én ezt úgy értelmezem ezt a mondatot, hogy amikor valaki jól ismeri ezeket az elveket, akkor végzi a Bhagavad Dharmát, szóval hogyha valaki a jóság minőségében csinálja Shravanam Kirtanamot, akkor azt hívjuk Bhagavad Dharma. Thank you. So just to elucidate how I understand it, we could be doing Shravanam Kirtanam in the mode of ignorance and passion, and we think we're doing Shravanam Kirtanam, but if we're doing it in ignorance and passion, my understanding from this sentence is that that's not Bhagavad Dharma. Csak azért, hogy megosztom veletek, hogy én ezt honnan következtettem ki. Szóval, hogy Shravanam Kirtanamot ugye akkor lehet végezni nem csak a jóságban, hanem a szenvedélyben és a tudatlanságban is. És ennek a mondatnak a kijelentése szerint, hogyha valaki
tudatlanságban vagy szenvedélyben végzi ezeket a folyamatokat, akkor ez nem Bhagavata Dharma. And we did provide an evidence from the canto. This is Lecke, describing devotional service in the three modes. This is from the purport. Srimad Bhagavatam harmadik énekének ehhez a verséhez fűzött magyarázatban, ebben ugye az Úr Kapila beszél, akkor van szó az odaadó szolgálat különböző kötőerők szerinti végzésről. Do you want to translate it? If you want me to. Devotional service in the modes of ignorance, passion and goodness can be divided into 81 categories. Az odaadó szolgálat a tudatlanság, szenvedély és jóság kötőerőjében 81 különböző kategóriára osztható. There are different devotional activities such as hearing, chanting, remembering, worshipping, offering prayer, rendering service and surrendering everything. Különböző odaadó tevékenységek vannak, mint a hallás, az éneklés, az emlékezés, az imádat, az imák felajánlása, a szolgálat végzése és mindenünkkel való meghódolás, és mindezeket a kategóriákat három minőségi kategóriára lehet osztani. And each of them can be divided into three qualitative categories. Minden folyamatot akkor három minőségi kategóriára lehet osztani. There is hearing in the mode of goodness, in the mode of ignorance, and in the mode of goodness. Passion, ignorance, and goodness. A hallás történhet a szenvedély, a tudatlanság és a jóságnak a kötőerejében is. Similarly, there is chanting in the mode of ignorance, passion, and goodness. Hasonló módon lehet énekelni, lehet vibrálni a Szent Nevet, tudatlanságban, szenvedélyben és jóságban, és így tovább. So 3 multiplied by 9 equals 27, and when again multiplied by 3 becomes 81. Amikor a 3-at megszorozzuk 9-szel, akkor az 27 lesz, és amikor azt újra megszorozzuk 3-mal, akkor úgy lesz a 80. One has to transcend all such mixed materialistic devotional service. Az embernek felül kell emelkedni mindezeken a fajta materialista kevert odaadó szolgálatokon. In order to reach the standard of pure devotional service as explained in the verses. Annak érdekében, hogy elérje a tiszta odaadó szolgálatnak a szintjét, amelyről a következő vers ad magyarázatot. Thank you. So that's my evidence that if you're hearing and chanting in the mode of ignorance, this transformation from a materialist or a jnani in the heart won't take place. Praying won't awaken. Ugye ez a bizonyítékom arra, hogyha valaki nem a jóság minőségében énekli a Szent Nevet, akkor ez a transformáció, vagy a szívnek a változása, hogy valaki egy materialistából, vagy jnániból baktává váljon, akkor ez nem fog megtörténni. Következő mondat. This is the next section from the purport. We're just going through the purport. Ugye most a magyarázaton haladunk végig, és ez most a következő része ennek a magyarázatnak. Prahlad Maharaj, the spiritual master in the line of disciplic succession, advised that this Bhagavad Dharma be instructed to students from the very beginning of their education. Komara Acharya Pragyo Dharma Bhagavatam Iham. Prahlad Maharaj, a tanítványi láncolat lelki tanítómestere azt tanácsolta, hogy ezt a Bhagavata Dharmát a gyerekeknek már oktatásuk kezdetén tanítanunk kell. Komara Acharya Pragyo Dharma Bhagavatam. So I'm going to unpack Prahlad Maharaj, the spiritual master in the line of disciplic succession. Most azt fogom kibontani, hogy mit jelent az, hogy Prahlad Maharaj, a tanítványi láncolat lelki tanítómestere. So I understand that Prahlad heard spiritual truths from a bona fide spiritual master who was in disciplic succession. His master was Narada Muni. Prahlad Maharaj a tanítványi láncolattól hallotta az igazságot, ugye az ő lelki tanítómestere, akkor Narada Muni volt, tőle hallotta. Because he correctly understood and assimilated, he began to act on that knowledge. He became a master. So he is now qualified to teach because he has perfectly understood. Azért, mert tökéletesen megértette, a gyakorlatban ültette és alkalmazta a saját életében,
ezért képessé vált arra, hogy saját maga is lelki tanítómesteré váljon, és ő is taníthassa. He advises, so Prabhupada first telling us, he knows what he's talking about, he's a master, he's understood from a bona fide, and his advice, his recommendation is. És ugye Prabhupada mondja, hogy Prahlad Maharaj egy olyan személy, aki ezt megértette, és aki képes arra, és akkor ő tanácsolja azt nekünk, szóval ő adja ezt a tanácsot. But this Bhagavad Gita be instructed to students from the very beginning of their education. So he's saying you should teach how to do Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Padasevanam in the mode of goodness to children from the age of 5. Szóval mondja ezt, hogy akkor az a tanács a Prahlad Maharajnak, hogy ezt a Bhagavad Gita-t a gyerekeknek már tanítani kell, szóval tanítani kell Shravanam Kirtanamot arra a gyerekeket, hogy hogyan végezik mindezt a jóság minőségében, és ezt 5 éves koruktól kell kezdeni. So they should be taught the difference between hearing in ignorance, passion and goodness. Szóval el kell nekik magyarázni a különbséget, hogy mit jelent a jóságban, a szenvedélyben vagy a tudatlanságban énekelni. That's all. Ennyi. Köszönöm szépen. I agree with that understanding, so I'm going to do the next sentence. Egyetértek ezzel a megértéssel, ezért a következő mondattal fogom folytatni. To understand the science of the Supreme Personality of Godhead is the real purpose of education. Az oktatás valódi célja az, hogy megértsük az Istenség legfelsőbb személyisége tudományát. So, first the science of the Supreme Personality of Godhead, I understand, equates to the codes of Bhagavad Dharma. Először is ugye az Istenség legfelsőbb személyiségének a tudományát én úgy értelmezem, hogy ez megegyezik a Bhagavad Dharmának az elveivel. That means how to perform the angas of bhakti properly. Ami azt jelenti, hogy a bhaktinak a különböző angáit hogyan kell megfelelően végrehajtani. And that is the real purpose of education. So, education has no value if it doesn't incorporate this. Szóval ez az oktatásnak a valódi célja, azaz az oktatásnak nincsen semmilyen értéke, hogyha ezt nem foglalja magába. Everything we are learning in school, college, is all meant to bring us to this point. Bármi, amit az iskolában vagy egyetemen tanulunk, akkor annak azt a célt kell szolgálnia, hogy ennek a pontnak a megértéséhez közelebb vigyen bennünket. Of being able to understand Krishna in these 3 phases, Brahman, Paramatma, Bhagavan. Az, hogy megértsük Krishnát ebben a 3 aspektusában, azaz Brahmaként, Paramatmaként és Bhagavan. Then there's different lines as well in additional. I like your line very much, like additional. Nagyon tetszett, amit mondtál, de akkor egy más megvilágításból ezt szeretném kiegészíteni. Because Prabhupada said every word can be understood from many lights. Mert ugye Prabhupada mondta, hogy minden szót más megvilágításban sokféleképpen lehet megérteni. But you're also allowed to disagree with each other when they're Ugye azt is látjátok, hogy nem ellentmondunk egymásnak, vagy nem as long as you don't fight. I actually agree with Radha. I just thought another light as well, that science means how to do Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Padasevanam in the mode of goodness. That when we educate children, the best education we can give them is to teach them how to do these angas of bhakti in the correct way. Szóval én a tudomány alatt azt is értem, hogy hogyan kell megfelelő módon végezni ezt a Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranamot. Szóval megtanítani a gyerekeknek, hogy a megfelelő folyamatot hogyan tudják követni ezeknek a végzési során. Shravanam, Kirtanam, Vishnu. One must simply hear about and describe Lord Vishnu and his various incarnations. So Prabhupada writes that one must simply, I'd like to unpack that. Shravanam, Kirtanam, Vishnu. Csupán hallanunk kell az Úr Vishnúról és különféle inkarnációiról, és beszélünk kell róluk. És itt Prabhupada mondja, hogy csupán hallanunk kell, és ezt szeretném most kimondani, kifejteni. By the phrase one must simply, I understand Prabhupada is emphasizing if you can't do all 9, focus on these 2. They're the absolutely necessary ones.
amikor mondja, hogy az embernek hallania kell, akkor én ezt úgy értem, hogy Prabhupád azt üzeni vele, hogy ha nem tudjuk csinálni mind a 9 folyamatot, akkor legalább ezt a 2-t csináljuk, ezek elengedhetetlenek, a hallás és az éneklés. And describe Lord Vishnu and his various incarnations. So I understand basically Prabhupada is referring to books like Srimad Bhagavatam, where the revelation of Lord Vishnu and his incarnations, I would also include Bhagavad Gita and CC, but certainly Srimad Bhagavatam is the histories of the Lord and his incarnations. És amikor mondja azt Prabhupád az Úr Visnuról és különféle inkarnációiról, akkor én azt úgy értem, hogy igazából a Srimad Bhagavatamról beszél, mert ez az a mű, ami elmondja az Úr Vishnu különböző inkarnációt és megjelenéseit, persze azon a Bhagavad Gita és a Chaitanya Charitamrita is, de a Srimad Bhagavatam leginkább. And Prabhupada says we must hear about and describe. So I'm sadly saying it's not enough just to passively hear, but you have to repeat what you've heard. So you also have to say what's in the Bhagavatam. You have to speak it as well. Prabhupád itt mondja, hogy csupán hallanunk kell, de mondja azt is, hogy beszélnünk kell róluk, szóval nem elég, hogyha pusztán egy passzív módon akkor hallgatjuk ezt az üzenetet, hanem nekünk ismételni kell, és akkor beszélnünk kell erről. So I just want to emphasize, he's saying if you do these two things, you hear what the Bhagavatam says and you repeat what you've heard. Amongst all the principles, these two will suffice you, they'll help you. És ugyancsak szeretném hangsúlyozni, hogy akkor ugye ez a csupán hallani kell, és akkor beszélni róla, az, hogyha valaki hallgatja a Srimad Bhagavatamot és ismétli, akkor ez a 2 folyamat elég ahhoz, hogy az segítse az önnek. I agree with that. Egyetértek ezzel. So the final sentence, this narration concerning Prahlad Maharaj and Lord Nrsimha, therefore, has properly described spiritual transcendental subjects. Az utolsó mondat így hangzik, hogy ez az elbeszélés tehát, amely Prahlad Maharajról és az Úr Nrsimha Deváról szól, pontos leírást ad a lelki, transzendentális témákról. So I understand that he's saying one must simply hear about, with the therefore in this sentence, he's referring to the point he made in the previous sentence. Ugye akkor itt van ez, hát itt igazából ebben a mondatban így visszautal az előző versre, vagy az előző mondatra, ahol volt az, hogy csupán hallanunk kell. So that we hear and describe the incarnations, of Lord Vishnu's incarnations. So this episode of Prahlad and Nrsimha is one of those descriptions. Szóval ez a mondat visszautal az előző mondatra, ahol volt szó arról, hogy az Úr Vishnuról és különféle inkarnációiról, szóval Prahlad Maharaj és Nrsimha Dev története egyik ezeknek a különféle inkarnációkról szóló elbeszélések. And it demonstrates the principles of Bhagavad Dharma. És a Bhagavad Dharmának az elveit bemutatja. So that's us going through the purport, trying to understand it, although normally we'd probably go a bit deeper if we were just the two of us. Szóval általában így szoktunk végigmenni egy versnek a magyarázatán. Mondjuk általában, hogyha csak ketten vagyunk, akkor egy kicsit mélyebbre szoktunk menni. Our experience is that Prabhupada's purports are a very deep ocean of nectar. Az a tapasztalatunk, hogy Prabhupádnak a magyarázatai azok a nektárnak a mély óceán. But that's a demonstration. Now, the other thing we do is a part of the process. We ask ourselves, do I have any questions coming from my understanding? Még egy dolog, amit szoktunk csinálni amellett, hogy akkor így elmesszük a verset és a magyarázatot, az az, hogy megkérdezzük magunktól, hogy felmerült-e bármilyen kérdésünk a megértésünkkel kapcsolatban. In one place, Srila Prabhupada says, don't just accept it blindly. Ask questions. Srila Prabhupada egy helyen mondja, hogy nem szabad csak vakon elfogadni, hanem tegyél fel kérdéseket. It was in the early days. What is Swamiji saying? Do I agree? Don't I agree? He said, ask the questions. Ugye a kezdeti időben volt az, hogy mit mondott Swamiji, hogy most elfogadja vagy ne fogadja el, tegye fel kérdéseket. Do I have doubts, confusions?
or insights from what he said. Vannak-e félreértéseim, vagy kétségeim, vagy mélyebb megértésem azzal kapcsolatban, amit mondott? So we did come up with a few questions from this purport ourselves. Saját magunknak is előjött néhány kérdés ezzel a magyarázattal kapcsolatban. So the first one, if I am properly engaged in Bhagavad Dharma, how do I know? What would be the result? What should I experience? Oh, sorry. Should we do it now? Okay, yeah. Sorry, I didn't want to. The first question is there any evidence that of the 9 angas, the first 2 are the crucial ones? There's many evidences, but I thought I'd give you one. Az első kérdésünk, ami felmerült a belső és a magyarázattal kapcsolatban, az volt, hogy van-e bármilyen bizonyíték arra, hogy a Savanam Kirtan, ugye a hallás és az éneklés a legfontosabb az odaadó szolgálat 9 folyamata közül. So this is Srimad Bhagavatam, Canto 2, Chapter 1, Text 5, purport. Do you want to, have you got that? Oh, do you just, okay, so you can just translate this if I read it. Therefore one should first of all hear about the Lord. Ezért az embernek először csak hallania kell az Úrról, ez egy magyarázata a Srimad Bhagavatam második énekének első fejezetének 15. verséhez. When one has perfectly and scrutinizingly heard, one must glorify his acts and deeds. Amikor az ember mélyrehatóan és tüzetesen hallotta, akkor dicsőíteni kell a tetteit. And thus it will become possible to remember constantly the transcendental nature of the Lord. És egy ilyen módon lehetőség adódik arra, vagy lehetővé válik az, hogy az ember folyamatosan emlékezzen a legfelsőbb Úr. Hearing about and glorifying the Lord are identical with the transcendental nature of the Lord. Hallani az Úrról és dicsőíteni az Urat, az megegyezik azzal, hogy tapasztalni az Úrnak a transzendentális természetét. And by so doing, one will be always in the association of the Lord. És hogyha valaki így tesz, akkor ő mindig a legfelsőbb Úrnak a társaságában lesz. This brings freedom from all sorts of fear. Ez mindenfajta félelemtől megszabadítja az ember. The Lord is the Supersoul, Paramatma, present in the hearts of all living beings. Az Úr a Paramatma, aki minden élőlénynek a szívében helyet foglal. And thus by the above hearing and glorifying process. And thus by the above hearing and glorifying process. És ezért dicsőíti a hallásnak és az éneklésnek a folyamatát. The Lord invites the association of all in His creation. The Lord invites the association of all in His creation. Az Úr meghívja, mindenkit meghív, hogy társuljon vele a teremtésünk belül. This process of hearing about and glorifying the Lord, ez a folyamat, hogy hallani az Úrról és dicsőíteni az Urat, is applicable for everyone, ez mindenkire érvényes, mindenkire alkalmazható, whoever he may be. Akárki legyen is. And it will lead one to the ultimate success in everything in which one may be engaged by providence. És ez el fogja vezetni az embert a legvégső, legmagasabb rendű sikerhez, mindenben, bármiben is legyen lefoglalva a sors akaratában. There are many classes of human beings. Az embereknek nagyon sok osztálya van. The fruited workers, the empiric philosophers, the mystic yogis, and ultimately the unalloyed devotees. Vannak a gyümölcsöző munkát végzők, vannak az empirikus filozófusok, a misztikus jogik, és végső soron ott vannak az eltéríthetetlen bakták. For all of them, one and the same process is applicable for achieving the desired success. Mindannyiuk számára ez az egy és ugyanaz a folyamat az, ami alkalmazható, vagy ami aktuális arra, hogy elérjék a kívánt sikert. Everyone wants to be free from all kinds of fear, and everyone wants the fullest extent of happiness in life. Mindenki szeretne megszabadulni mindenfajta félelemtől, és mindenki szeretné elérni az életben a legmagasabb rendű örömnek az állapotát.
The perfect process for achieving this here and now is recommended in the Srimad Bhagavatam, which is uttered by such a great authority as Srimad Goswami. A tökéletes folyamat ennek elérésére itt és most a Srimad Bhagavatamban kerül ajánlásra, vagy a Srimad Bhagavatam ajánlja mindezt, amelyet egy nagy személyiség, Sukadeva Goswami mondott el. By hearing about and glorifying the Lord, all a person's activities become molded into spiritual activities, and thus all conceptions of mature miseries become completely vanquished. Azáltal, hogy valaki hall az Úrról és dicsőíti az Urat, egy személynek a cselekedetei teljes mértékben lelki tettek alakulnak át, és egy ilyen módon mindenfajta materialista szenvedés az teljes mértékben tovább tűnik, vagy eltűnik. So that's one evidence that these two processes can help us achieve full perfection. Ez egy bizonyíték arra, hogy ez a két folyamat az képes nekünk mindenfajta tökéletességet megadni. And this question I ask is, what result should I experience if I'm engaged in the process properly? A kérdés, ami bennem megfogalmazódott, az volt, hogy milyen eredményt fogok elérni akkor, hogyha megfelelően végzem a folyamatot. And quite simply, I understand that one should be happy in all circumstances. És nagyon egyszerű módon én ezt úgy értem, hogy az embernek bármilyen körülmények között is, de boldognak kell lenni. Whether externally things are going well or not so well, internally I'm always peaceful, satisfied and happy. Függetlenül attól, hogy a külső szempontból jól mennek a dolgok, vagy nem annyira jó, belül akkor mégis nagyon nyugodt és boldog vagyok. And we haven't written it up, but should have got that. Oh yeah. És akkor erre van bizonyíték, amit szükségtelen tettünk. If a person is actually executing devotional service, then he must be happy. Prabhupád mondja, hogy ha egy személy odaadó szolgálatot végez, akkor biztos, hogy boldog. If he's not happy, then he's not doing properly. Hogyha nem boldog, akkor nem megfelelő módon végzi. So the first thing is this. Szóval ez az első dolog. He might be doing something in the name of devotional service. Lehet, hogy valamit csinál, de csak azt mondja róla, hogy odaadó szolgálatot végez. If he's actually rendering devotional service, then he must be feeling. Hogyha valóban odaadó szolgálatot végez, akkor éreznie kell. Just like if you are eating, actually, then you must feel strength and satisfaction of your hunger. Ugyanúgy, mint hogyha például valóban eszel, akkor érezned kell az erőt és az elégedettséget azáltal, hogy elmúlik az éjség. You cannot say, I'm eating, but I'm not satisfied of my hunger. Nem mondhatod azt, hogy eszek, de nem csökken az étvágyam. That is impossible. Nem csökken az éhességem. Ez lehetetlen. Then you are not eating. Akkor nem eszel. Or you are eating, but it is being devoured by the worms in your intestines. Vagy lehet, hogy eszel, de azt az ételt férgek megeszik a gyomrodon belül, vagy a beleiden belül. Sometimes it happens if there are many worms within the intestines. Ez néha megtörténik, amikor az embernek túl sok féreg van a beleiben. You go on voraciously eating, but you don't get strength. Lehet, hogy valaki fékezhetetlenül eszik, de mégsem kap belőle erőt. Because the eating substance, the essence, is taken by the worms. Mert magát az ételt és annak a lényegét, azokat feleszik a férgek. Therefore the worm treatment is there to kill the worms. Ezért van ott ez a férgkezelés, ami elpusztítja ezeket a férgeket. Otherwise, they will eat everything. Ez rendben van, hogy ezeket az ember megölheti. Máskülönben meg fognak mindent enni. You'll feel hungry, but you will not get any strength. Éhes leszel, de nem fogsz semmilyen erőre szert tenni. This is the worm disease. Ezt úgy hívják, hogy férgbetegség. So now Prabhupada explains. És most Prabhupada magyarázza. So if I'm actually rendering devotional service and I'm not getting any happiness, Szóval, hogyha valóban odaadó szolgálatot végzek és nem tapasztalok boldogságot, that means there is some Maya's
play. Az azt jelenti, hogy májá, akkor közrejátszik, vagy így beavatkozik. Otherwise there is no such reasoning. Máskülönben nem lehet semmi más oka ennek. He must feel happy. Az embernek boldogságot kell érezni. Then he has to rectify the process of his service. És akkor utána pedig ki kell javítania a szolgálatának a folyamatát. Not to change, but rectify the process. Nem szabad lecserélni, hanem ki kell javítani a folyamatot. It cannot be if you are actually executing devotional service. Ez nem történhet így meg, hogyha valaki valóban odaadó szolgálatot végez, You must feel happy. akkor boldogságot kell érezni. If you don't feel happy, then you are not executing. There is some flaw. Hogyha nem vagy boldog, akkor ez azt jelenti, hogy nem végzel odaadó szolgálatot, és van valami hiba. So that's evidence to support that if you're actually engaged in bhakti properly, you'll feel happy. And if you're not feeling happy, time to introspect. Ez bizonyíték arra, hogy ugye tettük azt a kijelentést, hogyha valaki gyakorolja a bhaktit, akkor boldog lesz, és hogyha valaki nem érez boldogságot, miközben a bhaktit gyakorolja, akkor ott az ideje, hogy magában nézzen, akkor valami hiba. Based on our previous understanding, you may be influenced by rajas and tamas, so your process is not working, it's not effective. Ugye visszatérve még a magyarázathoz, ugye ott is volt erről szó, hogy a folyamatot nem a jóságban, hanem a szenvedélyben vagy a tudatlanságban végezzük, akkor ez nem megfelelő gyakorlás, és akkor az ember lehet, hogy nem fog boldogságot tapasztalni. Volt még egy kérdésem. Prabhupada says in the purport you should train children from the age of 5 in Bhagavad Dharma. Prabhupád mondja a magyarázatban, vagy mondja más helyen, hogy a gyermekeket 5 éves koruktól a Bhagavad Dharmára kell oktatni. So we asked the question, how do you train a 5-year-old in hearing Bhagavatam and discussing Gita and Bhagavatam? Ugye felmerül bennünk az a kérdés, hogy egy 5 éves gyermeket akkor hogyan lehet oktatni a Bhagavad Dharmára, és hogyan lehet vele ezt megtárgyalni. So our light was, Prabhupada says in the purport of Canto 3, Chapter 3, Text 6, unless and until one is trained in the culture of good association, one cannot become good. Prabhupád mondja a Srimad Bhagavatam 3. énekének, 3. fejezetének 6. versének magyarázatában, hogy ha csak és addig, amíg valaki a jó társulás kultúrájára nincs oktatva, akkor addig nem tud jóvá válni. So we thought if parents and teachers are trained in how to hear and discuss in the mode of goodness, they can model correct behavior to their children. És az jutott az eszünkbe, hogyha a szülők és a tanárok akkor megfelelően megtanulják a Srimad Bhagavatam hallgatásának és mondásának vagy elbeszélésének a folyamatát, akkor ők a saját példáikon keresztül tudnak tanítani gyerekeket. I'm so happy to see Suchirani here because she and some other mothers in England are doing just this. Nagyon boldog vagyok, hogy itt látom Suchirani Matajit, mert ő és más Matajik Angliában akkor pont ezt teszik, pont ezt csinálják. There's a good friend of hers who gives me all the reports on her 2.5-year-old child. Van egy közös jó barátunk, aki mindig informál engem arról, hogy mi történik a 2,5 éves gyermekében. Because she sees her parents discussing Gita and Bhagavatam. Mert ez a gyermek látja azt, hogy a szülei a Bhagavad Gitát és a Bhagavatamot folyamatosan megbeszélik. And because when the other mothers come with their children once a week, they sit and discuss Gita. És Once a week they have a mother sangha. És ugye hetente egyszer akkor van egy ilyen anyuka találkozó, ahol szintén a Bhagavad Gitát beszélik meg, és akkor a gyerekek ezt látják. But her 2.5-year-old uses all the same principles. She will take a picture of Bhagavad Gita and say, Mommy, I understand Krishna is. And she uses all the principles of good discussion. Would you like to say more? Do you have any evidence? You know, so she is using all. És a lényeg az, hogy ott van ez a kisgyermek, és akkor ugyanazokat a szokásokat veszi fel, hogy akkor van egy képe a Bhagavad Gitán, és akkor mondja, ugyanazokat a mondatokat mondja, vagy ugyanazokban a kifejezésekkel ér, hogy akkor Krishna, az Istenség legfelsőbb személyisége, és akkor van-e valami kérdésed, alá tudod ezt támasztani, van erre bizonyítékot?
And when the mothers finish their discussion and get up to get prasad and leave their gitas on the table, és amikor az anyukák befejezik a beszélgetést, felállnak az asztaltól és ott hagyják a Bhagavad Gítájukat. Vrindakeshwari told me that the children go pick up the Bhagavad Gitas and sit down and start imitating their parents. És Nrsimha mondta nekem, hogy a gyerekek oda szaladnak, akkor felveszik a szüleiknek a Bhagavad Gítáit és elkezdik utánozni a szülőket. So that's how we treat by modeling good sadhusanga. Ugye ez bemutatja azt, hogy mit jelent a jó sadhusanga. And this is the last question that arose. Ez az utolsó kérdés, ami felmerült. What does hearing and chanting in the mode of ignorance and passion look like? How does it differ from the mode of goodness or pure goodness? Hogyan néz ki a hallás és az éneklés a tudatlanság vagy a szenvedély kötőreiben? Mi a különbség ezek között, valamint a jóságban és a tiszta jóságban végzett hallás és éneklés között? So we've little time, but we did find evidence from the third canto, again, Kapila. A harmadik énekben találtunk erre bizonyítékot, ismét az Úr Kapilától. Devotional service executed by a person who is envious, proud, violent, and angry, and who is a separatist, is considered to be in the mode of darkness. Az az odaadó szolgálat, amelyet egy olyan személy hajt végre, aki irigy, büszke, erőszakos és dühös, és aki egy szeparatista, ez az odaadó szolgálat, erre úgy van tekintve, mint ami a tudatlanságban vagy sötétségben végzett. So, what that might look like is, if I'm reading Prabhupada's books, and I see statements about devotees are this, devotees are that, they're very good statements, I think, yes, that's me. Akkor előfordult, hogy akkor olvassuk Prabhupádának a magyarázatait, és akkor olvassunk leírásokat baktákról, hogy akkor ilyen és olyan, és akkor gondoljuk, hogy igen, ez én vagyok. And then all the descriptions of Mayavadis and yogis and karamis, that's them out there, all those rascals. És minden más leírás, ugye a Mayavadikról szól, a jogikról, vagy más személyekről, akkor gondoljuk, hogy ó igen, azok ott odakint vannak ők a gazemberek. So we miss opportunities to see in our own heart those anarthas. Elmulasztjuk a lehetőségét annak, hogy ezeket az anartákat a saját szívünkben is megtaláljuk. And another example of the thematic is we see a statement like women are less intelligent. A tamasztikusra van még egy példa, mint amikor látunk olyan kijelentéseket, például, hogy a nők kevésbé intelligens. And that we use that as an excuse for abuse towards those weaker people. És amikor ezt a kijelentést arra használjuk fel, hogy visszaéljük ezekkel a személyekkel, hogy átsunk nekik. So basically we interpret the scripture to suit our desires. Más szavakkal akkor egy olyan módon értelmezzük a Szentírást, hogy az a saját érdekeinket szolgálja. A mode of passion, the worship of deities in the temple by a separatist with a motive for material enjoyment, fame and opulence is devotion in the mode of passion. A templomban a multiknek az imádata egy szeparatista által, azzal a motivációval, hogy anyagi élvezetet, hírnevet, gazdagságot szerezzön. Ez az odaadás a szenvedély kötőjei alatt áll. So again, I'm doing my devotional service with a desire to be known as a great devotee, to be respected as a big pundit. Hogyha egy olyan módon, vagy olyan vággyal végzem az odaadó szolgálatomat, hogy akkor amiatt engem elismerjenek, mint egy nagy bakta, mint egy emelkedett pandit. To become elevated to the lofty place of the GBC. Hogy valaki el tudja érni mondjuk egy GBC pozíciót például. So really, we're interested in external changes, but not internal changes. Ez azt jelenti, hogy minket a külsődleges dolgoknak a változása és nem a belső változás érdekel. Put on a good show bottle, Prabhupada. Hogy csak egy ilyen showt eljátszani, vagy egy ilyen bemutatót csinálni, ez Prabhupada is van. And in the Bhagavad Gita 3:6, there's a description. Where should we go? One who restrains the senses of action, but whose mind dwells on sense objects, certainly deludes himself and is called a pretender. Az azonban, aki miközben joginak tünteti fel magát, de valójában az érzékelégítés
tárgyai után kutat, az a legnagyobb csaló. És úgy hívjuk, hogy igen, csaló. Thank you. And the final one is in the mode of goodness. When a devotee worships the Supreme Personality of Godhead and offers the results of his activities in order to free himself from the inebrieties of fruitive activities, his devotion is in the mode of goodness. Sorry, inebrieties? Impurities. Amikor egy bakta az Istenség legfelső személyiségét imádja, és a tetteinek az eredményét felajánlja, annak érdekében, hogy megszabadítsa saját magát a gyümölcsöző tetteknek a tisztátalanságától, akkor az ő odaadása az a jóság minőségébe tartozik. So again, we're acting only for purification. We're not interested in any result. We're not trying to gain anything by our devotional service. Ugye, és nagyon fontos, hogy mi egyedül a tisztulás érdekében cselekszünk, nem azért cselekszünk, hogy bármi eredményre tegyünk szert, vagy bármi nyereséget kapjunk az odaadó szolgálatban. And again in Gita 5:11, there's a verse which helps with that. Kayena Manasa. A Bhagavad Gita 5. fejezetében a 11. vers, az is beszél erről. The yogis, abandoning attachment, act with body, mind, intelligence, and even with the senses, only for the purpose of purification. A jogik lemondanak minden ragaszkodásról és testükkel, elméjükkel, értelmükkel, sőt érzékeikkel is egyedül a tisztulás érdekében cselekszenek. Thank you. So we have finished, hopefully on time. Befejezzük, azt hiszem, hogy pont időben vagyunk. We have one insight. Do we have time for an insight? Van egy meglátásunk, ehhez van még idő. Actually, we had two, but we only have time for one. We'll have time to take it. Igazából kettő ilyen megértésünk volt, de akkor most egyet fogunk tenni. So, my insight into what Prabhupada wrote in that purport is that externally we're all going to be different. It's determined by predestined by our past activities. Ugye volt a magyarázat, amiben Prabhupada beszélt, és ebből nekem az jött át, hogy az a megértésem, hogy mindannyian különbözőek vagyunk, és ezt a múltbeli tetteink határozzák. Some of us are predestined to enjoy wealth, beauty, good family, aristocracy, very capable people. Vannak közöttünk olyanok, akiknek az a sorsa, hogy akkor megtapasztalják a gazdagságot, a szépséget, az arisztokrata születést és ezeket a dolgokat. And some of us are predestined to suffer from bad birth, ugly bodies, no education, not very capable. És vannak közöttünk olyanok, akik pedig a sors szerint arra vannak ítélve, vagy a karmány szerint, hogy szenvedjenek a rossz születés miatt, a csúnya test miatt, a neveltetés hiánya miatt, vagy ilyen dolgok miatt. There's nothing we can do to change that. Semmit sem tudunk tenni annak érdekében, hogy ezt megváltoztassuk. But both extremes have access to the same unlimited happiness if they learn the science of Bhagavad Dhamma, if they do Shravanam Kirtan in the mode of goodness. De mind a két végletnek van hozzáférése ehhez a határtalan boldogsághoz, hogyha valaki megtanulja azt, hogy a jóság minőségében hogyan kell végezni a Bhagavad Dhamma. And that can give us access to unlimited happiness. És ez hozzáférés biztosít a számunkra ehhez a határtalan boldogsághoz. In the same birth. Ugyanebben a születésben. Ez volt az én megvalósításom. Very quickly, Bhagavad Dhamma doesn't depend on our external situation. Én pedig azt értettem meg, hogy a Bhagavad Dhamma az nem függ semmilyen külső körülményen. This is an evidence from Srila Prabhupada. It doesn't matter whether you live in the temple or out of the temple. És ez pedig bizonyíték erre, Srila Prabhupádtól, ahol mondja, hogy nem számít, hogy a templomban vagy a templomon kívül élsz. The important thing, he's saying that satsanga, you must come together. Satsanga means assembly, discussion. Satsanga azt mondja, hogy össze kell jönnünk. Satsanga azt jelenti, hogy gyülekezet.
Bodhayanta parasparam tushanti chara manti chara. Bodhayanta parasparam tushanti chara manti chara. This is the Gita. Ez a Bhagavad Gita. If you're not interested in association, discussion, then you are finished. Hogyha téged nem érdekel a társulás és ez a fajta beszélgetés, akkor véget van. So karmis, they are fools and rascals. Szóval a karmik, ők ostobák és gazdagok. When you have got this center, it is not that you should be engaged morning till you go to bed to sense gratification. Most, hogy van ez a központotok, ez nem azt jelenti, hogy reggeltől estig csupán az érzékelégítésért kell cselekedni. That is not life. That is karmi's life. Ez nem élet, ez a karmiknak az élet. You have no time for satsanga, for association. You cannot make any progress by this sort of karmi's life. Hogyha nincs időtök a szatszangára, vagy a társulásra, akkor nem tudtok fejlődni ezáltal a karmi élet által. So make sure you're always doing your hearing and chanting. Szóval csak legyetek meggyőződve, vagy rendezitek úgy az életeteket, hogy mindig legyen idő erre a hallásra és az And életre. discuss with each other in this kind of way. We can always give you some more help on that. Hogy mindig meg tudjátok ezeket a dolgokat beszélni egymásról, ugyanúgy, ahogy mi is most bemutattuk, és még tudunk ezzel kapcsolatban segítséget nyújtani a továbbiakban is. Thank you very much. Hare Krishna. Nagyon szépen köszönjük, Hare Krishna. Jai Shri Nrsimha Bhagavan ki, Shri Nrsimha Caturdasi Mahamahotsava ki, Jai Nithai Gaur Premanande.